búcsúzunk tőletek, most egy kis időre, rövid kis időre, kerek esztendőre. Kerek egy év múlva, 6 évesek leszünk, kedves óvodánktól mi is búcsút veszünk. Ne görgöljön a szája, senkinek sírásra, búcsúzzunk vidáman a viszontlátásra. Fogja, ne tetted a nyakadba, ezt a balra majd jövőre is van, majd megnézhetitek, majd megmutatják, vagyok, mi van benne. Aztán nem gyerekek, nem is többen vagyunk most, tudod? Ők kevesebb. Adják ezt valamit. Ne csináljon vissza, jó?